Van-e szívhangja a magzatnak, ha senki se hallja? Van. Egy viccem. Ki nyerte a bugyócskát a második világháborúban? Ki más, mint Isten. Bár abba belegondolt itt bárki már, hogy hol tartanom a világ túlnépesedése a második világháború 75 milliós ember vesztesége nélkül? Hm? Bele? Te? Ja, hogy te vagy az. Isten omniprezens, itt ül a nézőtéren is, és azt üzeni, hogy ő belegondolt, meg azt, hogy szívesen, és hogy a közönség szavazáson majd rám voksol. Köszönöm Istenem. Tényleg köszönöm, hogy ma itt lehetek ebben a csodás országban, ebben a remek korban, és édesanyámnak, aki végig velem volt a nehéz pillanatokban. Mikor a kihallgatás végén megkérdezték, hogy értesítsenek-e valakit a letartóztatásomról, én rögtön mondtam, hogy őt. Pedig akkor másfél éve nem beszéltünk. Mikor hely kellett, hogy hét hóna börtön után végre legalább házi őrizetbe mehessek, ő kérdés nélkül fogadott be. Meg persze ő meg biciklizni és olvasni, hogy legyen mivel, vagy épp hova menekülnöm a problémáim elől. Köszönja bár őt nem biztos, hogy pont ez motiválta. És köszönöm édesapámnak, köszapa, hogy vagy nekem, hogy példakép, és bocs, hogy csak elrettentő példakép, annyival könnyebb lenne ezért gyűlölni, de csak, mert visszavágnék, hogy nem lenni igyekszel, hogy haszontalan vagy, de csak borzasztóan sajnálok és megmentenélek, de már nekem is késő attól félek, hogy lassan azzá válok, aminek most téged látlak, akiből lehetett volna akármi, aztán nem lett belőle. Te meg sem próbáltad, nekem meg nincs, itt legyőzzek. <laughs> Ez is mekkora közhely már. Hát kösz helyeknek, ahol voltam, meg mindenkinek, akivel lehettem. És hogy így harminc felett végre megtanultam a közhelyek legnagyobb trükkje, hogy elhitették magukról, léteznek ugyan, de lófaszt sem érnek. Pedig csak nem látjuk a fától az erdőt. A ló meghal, a madarak kirepülnek, az erdőket meg kivágjuk, ugye? Ha harminc év házasság és hét gyerek után a szüleid elválnak, átértékeled az otthonról hozott párkapcsolati mintákat. Hát kösz nagybetűs élet a leckét, a pofont, a traumákat. És végül, végül köszönlek téged. Bár eddig is neked is rólad, hiszen mindenhol ott vagy, és mindenben ott, is maga vagy a minden. Hasonlítotok ebben egymásra nagyon te és a jó Isten. És én hálát adok érted, és neked a legnagyobb örömnek mindenek fölött elhagyhattál. Látod, mégis itt maradtál nálam egy szál hajaddal a fogaim között. Hát kösz az elhagyást. De tényleg, hogy jókor, pont mielőtt szabadultam, és így elhihetem, hogy lehetett volna ezt máshogyan is, hanem nem egy ketrecbe zárva kell várnom a véget a sűrű homályba bukót, meg a látogatásait. Tudom, tudom, ne is mond, önállítás, egy csipet csillámpor arra a gicses gondolatra, hogy igenis szerettelek annyira, hogy ezt most kivételesen nem basztam volna el, hanem a napjaim monoton kötés mintáival kell közben küzdenem. Tudod, hogy egy sima, egy ordítok, egy ima, egy bornyitok. <laughs> és kösz. És közben persze, hogy elszólok minket, a csodákat, tanulom, hogy nem vagy, meg hogy akkor én így mégis minek, hisz még mindig az origó maradtál, csak előtted, utánad van, meg veled, nélküled, aztán a tőled kapott macska dorombolva az örömbe mászik, a kutyám, aki egy másik szakításból maradt, rám féltékenyen közénk dugja az orrát, én pedig őket simogatva kinézek az ablakon, és lassan elmosolyodom, legalább nem gyereket vállaltunk, esik az eső, és ragyog a nap, nincsen rózsa, de húzgálom a szívemből azt, ami itt maradt, hogy túléljem, még ha beledöglök is.